Sallai R. Benedek a vendégem. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! El tudja képzelni, hogy mostantól nagy esély van arra, hogy tényleg borul minden, a földprivatizáció, a földbérleti szerződések, melyekről oly sokat beszéltünk? Én nagyon örülnék neki, ha így lenne, de sajnos nem ezik ilyen forronakását. Mindössze arról van szó, hogy a törvényszék egy adott ügyben, ugye kishantos ügyben, átutalta az Alkotmánybíróságnak ezt a teljes eljárást, megvizsgálva, hogy az eredeti pályázati rendszer megfelelte a jogi normáknak, illetve ugye a korrupció ellenességét nemzetközi egyezményében kell megvizsgálni. Na de várjál egy kicsit, ne feledje szavát, hogyha persze egy adott ügyről, tehát nem általánosságban, egy adott ügyről van szó, de az adott ügy kapcsán, amiket most felsorolt, hogy a pályázati elbírás megfelelte, a korrupció ellenes egyezménynek megfelelte. Tehát, hogyha egy adott ügy kapcsán kimondja az Alkotmánybíróság, hogy nem, hát akkor mégiscsak az egy lavinát indít el, nem? Igen, ez így van. Csak ugye nagyon sokszor az országban is elfelejtik azt, hogy tehát úgy kezeljük ezeket a jogintézményeket, mintha egy rendes jogállamban élnénk, és nem elfelejtjük azt, hogy ez a nemzeti együttműködés rendszere, ami körülöttünk van, és ennek megfelelően az Alkotmánybíróság hasonló kérdésekben sajnos már okozott csalódást, mikor egyértelműen jogi normákat, alkotmányossági alaptörvényi normákat sértő ügyben esetleg véleményünkkel ellentétesen foglalt állást. Az adott kérdés, tehát a termőföld pályázattal kapcsolatos kérdések azért érdekes, mert itt nem pusztán a termőföld privatizációról van szó, hanem visszaugrunk 2011-ig, amikor elkezdődött a termőföldek állami földeknek a pályáztatása. Ez alapozta meg a privatizációt, hiszen itt először is azt csinálták a komámék, a Fideszben, bocsánat, hogy... Komámék? Hát, ugye ezek sok-sok vidéki kis helytartó volt benne, tehát ez nem feltétlenül mindig a legfelsőbb szintig megyenek a szálak, hanem annak a fideszes feudális berendezkedésnek, ennek a helytartói rendszernek... Ezért valahonnan csak kaptak minimum biztatást. Hát szabad kezet kaptak a szabadrabláshoz. Tehát ezek ugye szabad csapatok, akik minden további nélkül lerabolhatják a környezetüket. Nagyon-nagyon sok helyen így történt az országban, és ezen szabadrablás közepette ugye 20 éves bérleti jogokat szereztek ezekre a földekre. Mikor ezek teltek az évek, ugye 2011-től elindult a pályázati rendszer, akkor ezen bérleti rendszer közben voltak olyanok, akik teljesen jogosan észrevették a jogsérelmüket. Ezek között van az egyik, ugye a Kishantosi Vidékfejlesztési Központ. Akinek azért nehéz volt nem észrevenni. Nagyon sok más is nehéz, tehát nagyon-nagyon sok hasonló ügy van. Itt a kishantosiak abban különböznek sok-sok más esettől, hogy ők nem féltek, hanem felvették a boxkesztyűt. A magyar vidéken rengeteg ember járt hozzájuk hasonló sorssal, állattartók mentek tönkre, akármennyit a médiában is tudok mutatni olyan embereket, akik 50 éve ugyanott legeltettek a területen, és nulla területet, és elvitte tőlük egy helyi tanár, akinek életében jószág nem volt, csak annyi, hogy a helyi Fidesz szervezet vezetője. Tehát a kishantosiak nagyon karakán módon végigvitték ezeket a jogi lehetőségeket, ennek az eredménye ez. Ez nem az ellenzéki párt eredménye, vagy nem az ellenzék eredménye, nem a országgyűlési képviselők eredménye, ez annak a karakán kiállásnak az eredménye, amit Árt Sándornék képviseltek, mert gyakorlatilag végigvitték az ügyet. A probléma azzal van, hogy ennek az eredménye, hogyha megállna Alkotmánybíróságon, akkor alapjaiban megrendíthetné azt a teljes birtokpolitikát, ezt a fideszes, feudális, nagybirtokerősítő birtokpolitikát, amit a Fidesz 11 óta csinál. Értem, hogy a birtokpolitika mint olyan, tehát maga a filozófia az megrendülne, de változatlanul azt gondolom, hogy ha egy ügyben, Kishantos ügyében az Alkotmánybíróság azt mondaná, hogy a föld, a nemzeti föld alap és annak működése, a pályázatok elbírálása, a pályázatok kiírása, az sérti az alaptörvényt, sérti az ilyen egyezményt, az egyszerűen nem lehet csak a kishantosi ügyre érvényes. Ezek az örömpercei. Én őszinte szívvel szurkolok a kishantosiaknak, és nagyon örülök ennek a döntésnek. Ugyanakkor azt látni kell, hogy mondjuk a kormányzati ellenőrzési hivatal kimondta ugyanezek, tehát nagyon sok hasonló szabálytalanságot kimondott mondjuk a Holtobágyi Nemzeti Park földpályázataival kapcsolatban. Kimondta azt, hogy jogosulatlanul olyan cégek nyertek el, akik még be sem voltak jegyezve, nem is pályázhattak volna, nem volt meg a tevékenységük hozzá, hogy ilyet tegyenek, és mégsem történt semmi. Konkrét ügyek vannak, amikor egyértelműen látjuk, hogy a pontozást, ugye ennek csináltunk egy számítást még 14-ben, amikor bizonyítottuk azt, hogy teljes mértékben szubjektív pontozás döntötte el az egész rendszert, hogy kikapják meg a bérletet. Hát igen, csak ezt iszonyú nehéz bizonyítani.
Hát erről van szó, és arról van szó, hogy ehhez kell egy halom ellenérdekelt fél, akiknek már egy része feladta a gazdálkodást, otthagyta, eladta a jószágait, és nem vállalja fel minden esetben ezt a harcot. Tehát, hogy a rossz hiszeműen szerzett joggyakorlással nagyon-nagyon sok olyan tulajdonos, direkt nem akarok gazdálkodót mondani, olyan ember jutott földhöz ebben a folyamatban, akik nem járulnak hozzá a vidéki megélhetéshez, nem járulnak hozzá a magyar mezőgazdaság erősítéséhez, és általában nem teremtenek közjavakat. Egyrészt hadd idézzek abból, hogy a törvényszék miben is várja az Alkotmánybíróság testületének a véleményét. De a kifogásolt jogszabályok sértik Magyarország alaptörvényét több cikkének számos bekezdését. Utóbbiak közül például a következőket. Magyarország demokratikus jogállam, Magyarország gazdasága az értékteremtő munkán és a vállalkozás szabadságán alapszik. Magyarország biztosítja a tisztességes gazdasági verseny feltételeit. Magyarország fellép az erőfölénnyel való visszaéléssel szemben és védi a fogyasztók jogait. Tehát ha a törvényszék úgy látja, hogy az alaptörvény ezen passzusai sérültek, és ezt kéri az Alkotmánybíróságtól, hogy állapítsa meg az alaptörvény ellenességet, azt egész egyszerűen nem hiszem el, hogy csak egy földre vagy egy gazdaságra lesz majd érvényes. Még egyszer mondom, valószínűleg csak lehet, hogy régen ebédeltem, vagy ilyesmi, tehát hogy nem tudok kellően optimista lenni. Mert... Várj, ez most az ebéddel hogy jön összefüggés? Hát, ebéd után mindig optimista? Igen, mint az emberek többsége, hogyha tele van a has, akkor vidámabban látja a világot. Alapvetően azzal van a gond, hogy a magyar állam működése, a magyar kormány működése bizonyíthatóan sok ponton sérti a Fidesz által elfogadott alaptörvényt. Az, hogy ezen jogállami normáknak, alaptörvényi normáknak a megsértése napi szinten zajlik, ez szerintem tényszerű kérdés, és sok helyen lehet bizonyítani. Az, hogy az Alkotmánybíróság intézkedései hogyan teszik lehetővé, hogy ezzel kapcsolatosan egy széles spektrumban legyen eljárás, és minden egyes földpályázati szerződést, termőföldeladást felülvizsgáljanak, ezzel kapcsolatban sajnos nem vagyok nagyon optimista, de mint mondottam, én nagyon-nagyon szurkolok és drukkolok annak, hogy ebből legyen valami, csak a probléma azzal van, hogy a teljes rendszerben nagyon-nagyon nehéz bizonyítani a rossz hiszeműséget, habár tendenciózusan kimutatható. Pont a egyéni pontozás miatt. Hogy mondjak, hogy a kishantosiek esete azért speciális, mert őnekik egy kétoldalú polgárjogi szerződésben korábban az állam, tehát a Fidesz jogelődje, vállalta az előbérleti jogot azzal kapcsolatban, hogy ezeket a területeket tovább bérelhetik. Tehát ők egy lépés előnyben vannak nagyon sok más olyan kis emberrel szemben, akik lehet, hogy már 20 éve használták ugyanazt a területet, de nem voltak ilyen kiegészítő jogi biztosítékaik. Az biztos, hogy vannak mások is, tehát Nyugat-Magyarországról tudunk olyan cégeket, akiknek hasonló kitételekkel volt szerződése, akiknek egy nagyon jó segítséget jelenthet a további küzdelmében. Hogyha lesz egy ilyen alkotmánybírósági döntés, de vagy valami. Így van, de igazából a megoldást egyértelműen azt jelenteni, ha lenne egy normális kormány egyszer Magyarországon, és az felülvizsgálná ezeket a történteket. Szerintem vacsorázzon, és akkor megint optimista lesz. Köszönöm, hogy itt volt.